Nyissad ki a szemedet, kicsi gazdám! Mit látsz? Látok egy jégtelen magas üveghegyet. Oldala olyan meredek, mint a ház oldala, s a teteje az eget veri. Hunyd be a szemed, kicsi gazdám! Mit látsz? Látok magam alatt egy nagy feketeséget, akkora, mint egy óriási nagy tál! Nos, az a földkereksége. Hát és magad alatt mit látsz? Látok egy véges, végtelen hosszú üvegösvényt, s innét is, onnét is mély ürességet. No hát biza, ezen végig kell mennünk.